Mint egy szivacs a teje, a piszkos padlóról, úgy törlött föl, kiömlött életemet. Olyan puhán, mint a nyár, az alvó kisgyermek, mint hajnal a harmatot, úgy szeretlek, nap az eget. Úgy szeretlek, kulcs az árat, úgy imádlak. Tompán, mint a fájdalmak, homlokom ráncaiban, mit elsimít a kezed, úgy szeretlek, úgy összecsiszolódva, mint ha egyszer már együtt megöregedtünk volna, úgy szeretlek, víz a medret, úgy szeretlek, tűz az ágat, úgy imádlak. De mivel itt jó gyakorlat bemutatását fogják itt rövidesen látni, ezért engedjék meg, hogy néhány szót beszéljek arról a projektről, aminek az a címe, hogy Folklór határok nélkül, és ez egy 2,5 éves munkát fog össze. 2,5 éves munkának egy részleges eredményét fogják most önök a továbbiakban látni. Ez a projekt ez arról szól, amiről Jánostól már rengeteget hallhattak, ez pedig az, hogy a zalai tánchagyomány felgyűjtése meglehetősen töredékes volt az elmúlt időkben. Önök közül, vagy a régebbi néptáncra járok, még emlékeznek arra, amikor 1990-es évek elején a zalai táncegyüttes Szolnokon megjelent, és zalai koreográfiákat mutatott be, akkor azt mondta a tudós zsűri, hogy zalai tánc, már pedig nincs. Holott mi azt gondoljuk, zalai emberek, hogy minden tájegységnek megvan a maga hagyománya, és egy tájegység hagyományának az ismerete nélkül a folklór csoportok gyökértelenek, és ezeket a gyökereket igenis kötelesek megkeresni. Ezeknek a gyökereknek a további felkutatására szövetkeztünk, így néhányan, és 2011-ben indítottuk el ezt a folk kezdő vagy rövidítésű projektet, amiben, mivel szlovén-magyar projektről van szó, vannak zalai partnerek és van határon túli szlovéniai magyar partner is. Így a fő partner a Látis Non-Profit Kft., akinek az ügyvezetője Varga János, a baki partner a Göcsej kapuja Bak Általános Művelési Központ és Óvoda, a szlovéniai partner a Muravidéki Pedagógusok Egyesülete, és egy fél évig alkotó partnerként, jelenleg adminisztratív partnerként ennek a művelési háznak a stábja is dolgozott a projekten. Egy portás szlovén drámát mutattak be Lendvai képek címmel. Talán kezdeném minden néhány szóval, azért szerepelt egy folklór pályázatban a portás dráma, hogy egy kicsit aktualitását is adjuk ennek a témának. Mi magunk is megdöbbentünk, hogy az egyéb tematikus táncjátékoknál is mennyire feljöttek, mennyire előtérbe kerültek azok a költemények, amelyek ezt a térséget jellemzik. Tehát nem csak a folklór, hanem egyszerre a líra és egyszerre a drámának is helyet adott ilyen módon ez a pályázat. 2011-ben az első évben azokat az eredményeket vették számba a táncműhelyek, így a Baki műhely és a Lendvai műhely, amelyek felelhetők voltak.
Népdalgyűjtéseket vettek elő, aminek a nehézsége az volt, hogy mind Vajda József, mind pedig Horváth Károly gyűjtésénél rengeteg népdal szerepel, de a tánchagyomány meglehetősen töredékes volt. Így a Baki Műhely Balogné Bacsaibolya akkori kurzusvezető vezetésével a Szép Zalába születtem című koreográfiát próbálták valamennyire rekonstruálni, amit annak idején a Kiszöv együttes készített el, és bármilyen furcsa, egy 30 évvel ezelőtti zalai gyűjtésből szinte minimális videó háttéranyag maradt fenn, ráadásul a gyűjtéseknek a leírása meglehetősen töredékes volt. Körülbelül fél évi munkába telt a Baki kurzusnak, hogy ezt a koreográfiát összehozza, és párhuzamosan a lendvai kurzus pedig a Horváth Károly gyűjtéseit, elsősorban a kálickai táncokat dolgozta, feldolgozta át, hiszen Göcsej és a Muravidék néprajzilag mindenképpen párhuzamos egységet alkot. Ez volt az első év, és a második évben elindult egy nagyon érdekes munka, aminek az eredményét itt már látni fogják. Egyrészt a muravidékiek, Toplak Rudolf és Alenka vezetésével elkezdtek a környező falvakban táncokat gyűjteni, másodszor pedig Göcsejbe, Bakon, Zalatárnokon és Nován, Balogné Bacsaibolya, és nagyon érdekes jelenséget figyelhettünk meg, míg a Muravidéken inkább a polgári táncokat sikerült összegyűjteni, 14-15 polgári táncot, felfejtve az, hogy milyen behatások alapján érkeztek meg Muravidékre ezek a táncok, addig a baki, Zalatárnoki és novai gyűjtésnél inkább a csárdás variációk kerültek előtérbe. A gyűjtők részletesen beszélni fognak egyébként majd előtt, hogy hogyan és miként sikerült a hagyománynak ezt a részét még megfogni, még elcsípni. És amit most először is szeretnénk bemutatni, hogy egy kicsit oldjuk ennek a bemutatónak a szöveges részét, az, hogy a második évben viseletrekonstrukció is történt Bakon, és kérném Balogné Bacsaibolyát, illetve két táncost, hogy jöjjön ki, és egy kicsit mutassa be, hogy milyen baki viseletet sikerült rekonstruálni a projekt keretében. Engedjék meg, hogy bemutassam önöknek Balogné Bacsaibolya baki néptáncpedagógus. A baki kurzus két tagját, és kérlek Ibolya, hogy mutasd be akkor ezt a rekonstruált viseletet, mi módon történt, milyen korból, mi alapján, és akkor mi készült el. Köszönöm szépen, szeretettel köszöntök én is mindenkit. Nagy örömömre szolgál, hogy bemutathatjuk a saját falunknak a népviseletét. Ez nem volt egyszerű feladat, hiszen ezekben a falvakban a gyűjtés során sajnos elmaradtak ezek az anyagoknak a felgyűjtések. Én nagyon sokat beszélgettem a még élő 80-90 éves falunkbeli bácsikkal, nénikkel, és az ő elbeszélésükből indultunk ki, hogy még van lehetőségünk arra, hogy a saját népviseletünket újra felélesszük. Az elbeszélések alapján ők csak azt mondták, hogy így nézett ki, sajnos fotót nem találtunk konkrétan. Amit találtunk már fotókat a 30-as évekből, azok ugye már polgárian sorolt változatát mutatták ezeknek a viseleteknek. Ebből indultunk ki, és az elbeszélésekből, amikor is elmondták, hogy a fiatal lányoknak a viselete általában egy világosabb bluszból állt, ami elől gombos volt, hosszú ujjú volt a blúz, és a lányok ezt belül hordták, szoknyán belül. Virágmintás kis szoknyát hordtak hozzá, amelyeknek ugye visszahajtva, fölhajtott más anyaggal volt szegve, és ez alá alsó szoknyákat hordtak. A fekete kötény már ilyen kislányoknál is ez volt a jellemző, hát ez az egész falunak a viseletére jellemző, hogy viszonylag színesek, de a kötény az mindig fekete volt. A galléros kis blúzt 3 gombbal zárták ki föl, ez alatt hordtak természetesen egy másik viselet, egy blúzt még. Ami a nagyobb lányok és az asszonyoknak a
viseletében eltérés már attól a viselet, amit a kislányoké volt. Az egybe ez a pliszérozott szoknya, ami egyel minél idősebb volt valaki, minél nagyobb volt a lány, annál sötétebb színeket és ilyen pasztelesebb színeket hordtak. A pliszérozott szoknyához pedig már kívül hordos és végig gombos volt a felső rész. Ez is hosszújú, és a díszítésnél egyértelműen elmesélték, hogy a szoknya anyagával díszítették, tehát a szoknya anyagából készült a díszítés a felső részre. Amit el szeretnék mesélni, ami nagyon nagy élmény volt számomra, hogy az elbeszélések alapján elkészítettük ezeket a ruhákat, és egy táncos alkalomkor ott a faluházban mi nálunk, idősebb bácsik volt, idősek napja van, és jött velük szembe egy ilyen táncos lány, a bácsival szembe, és odaért, és mondta, hogy édesem, de szép vagy, pont olyan vagy, mint az édesanyám. Ő neki volt ilyen ruhája. És ez annyira megmaradt bennem, és mondtam neki, hogy igen, Pista bácsi, ez a ruha a te elbeszélésed alapján készül. És mondta, hogy tényleg, és nagyon-nagyon örült neki, hogy még egyszer láttam. Úgyhogy nagyon örülünk neki, és büszkék vagyunk erre a viseletre. El kell mondani, hogy a gyerekek, a lányok is nagyon szívesen hordják. Már templomba idén a húsvét előtti keresztútkor a lányok ebben a ruhában mentek a templomba, és szeretnénk meghonosítani, hogy minél több alkalommal jelenjenek meg a mi falunknak az ünnepein ezekben a viseletekben. Ennyit szeretném volna elmondani. Köszönöm. Én annyit szeretnék elmondani, még tényleg csak néhány mondatba összefoglalva, hogy a gyűjtött táncot megtanulták a bakiak Bakon, a lendvai is megtanulta Lendván, és idén történt egy nagyon érdekes része ennek a munkának, felcserélték a táncokat, hiszen valljuk a Jánossal együtt, hogy ez a két tájegység, Göcse és Muravidék nagyon közel van egymáshoz, és rengeteg az áthallás. Tehát egy kicsit megpróbáltuk integrálni, megnézni, hogy a táncok hogyan és miként vannak egymásra hatással. Amit most láthatnak, az a közös munka, amit már a Vaki és a lendvai kurzus végzett, egy kicsit megtanulták egymás táncát, de ennek a szakmaiságáról Varga János fog a továbbiakban beszélni. Köszönöm szépen a figyelmüket és a türelmet. Köszönjük szépen, hogy beszállók, és kezdődjenek ezek a bizonyos jó gyakorlatok. Először a Baki kurzus fog bemutatkozni, és mielőtt megkezdődő a bemutató, szeretném elmondani, kiket hívtunk vendégségbe, hogy ismerkedjenek meg ezzel a munkával. Meghívtuk a Zaregeszegi Zörömbölő táncegyüttest, nem tudom, itt van el. Akkor a Zalai táncegyüttest, Zaregeszegi Szarkalát táncegyüttes jelen barát. Ott vannak, köszönöm szépen. A Fokla táncegyüttes megérkezett el. Zalapáti táncosok megjöttek Zalapátiból. Itt vannak, jó, köszönjük szépen. Jó, kezdjük, akkor bemutatom a Baki kurzus. Megkérem Bacsai Bolyát, ő helyettesíti jelen pillanatban Ler Péter, aki egyébként a kurzus vezetője, de lebetegedett, ma reggel jelezte, ezért az Ibolyát kérem meg, hogy a kurzus munkájáról néhány mondatot mondjon. Viszonylag röviden, és akkor kezdjük a bemutató. Köszönöm szépen. Sajnálattal, amit János elmondta, Lár Péter lebetegedett, ezért most én próbálom őt helyettesíteni, és beszeretnénk mutatni azokat a muravidéki magyarok táncát, amiket itt ebben a fél évben megtanultunk, megismerkedtünk. Ezek a táncok annyiban is újdonságot jelentettek számunkra, hogy polgári táncokat tanultunk. Ezen a gyűjtésben, amit megismerhettünk a DVD-ről, ezen láthattuk ezeknek a táncoknak az eredeti anyagát és a rekonstruált táncokat is. Érdekesség volt nekünk ugye a Göcsei rend mellett ezeket a polgári táncokat járni,
nagyon játékosak voltak, és ugye főleg a fiatalabbak és a gyerekek is nagyon szerették ezeket a táncokat. Hát ezekből szeretnénk most egy csokrot bemutatni, ami a legjellegzetesebb volt, és ugye ennek több változatát is megtanultuk, ez a gólyatánc, amit gyakorlatilag a Kárpát-medencének majdnem minden tájegységén ismernek és járnak, hát ennek mi a muravidéki változatát szeretnénk most bemutatni. Jó, megkérem a táncosokat álljanak be, a lányok elől, fiúk be, és kezdődik a egy vagy 4 dallamnyit, jó? Jó. Fordulva haladtak a párok, és a lányok közben egy-egy párral mindig előre lépkedtek, és akkor most ezt is eltáncoljuk. Amikor egy másik dallamra hasonlót táncolunk, de a zöld erdőben jártam virágok között, ezt fogjuk most járni párban, és ennek ez a jellegzetes, ez a föntlent mozgása volt, ami újdonság volt számunkra. Álljatok akkor úgy belészes körrel szembe, párban haladnak, vagy cseréljétek vissza jó megyen test magasságokat, jó? Gyorsan, hopp! Így azért könnyebb lesz. Jó, figyelj!
játékát is megismertük, ezt párnás táncnak mondtuk. Vegyétek elő a párnákat, ketten bemennek, és a párválasztó játékoknak, táncoknak egy változatát ismertük meg. És most az ismétlésre választanak pár. Játékokat, táncokat, ezért az Amúra zavarodik című dal következik, amire ugye kettes körbe állunk, két koncentrikus kör, középen állnak a lányok, belénk minden lány, és minden fiú kívül marad, és kézfogás van, és a két kör ellentétes irányba halad, és amikor azt énekeljük, hogy ne álmosodj, akkor mindenki párt választ magának. Nem tudom, hogy párosan vagyok, vagy páratlanul. A játék lényege, hogyha valakinek nem jut pár, akkor az beáll középre, és a következő játéknál, következő fordulónál fog újra párt választani. Jó, indul akkor a belső kör, induljon jobbra, a külső balra, jó? Az ennek a gazdának akkor van csak jó kedve, párba állnak a táncosok, és körbe fogunk haladni. Nem, előkereszt kézfogás van, gyerekeknek mondom itt. Úgy. Gyertek, zárjátok össze a kört, és
olyan megfelelő tértávolságot próbáljuk a párok között tartani. Jó? Ennek most az ismétlés nélküli változatát szeretnénk, az ismétlés nélküli változatát, mert majd meglepetésképpen szeretnénk még egy blokkban táncolni, de akkor majd közösen a muravidéki táncosokkal, és akkor majd eltáncoljuk az ismétléses változatát is, jó? Tehát most akkor ennek a gazdának az ismétlés nélkül, jó? De majd még egyszer egy kis rövid táncra visszatérnénk. Köszönjük szépen Ibolyának is a kurzus bemutatóját. Most röviden pedig a paki kurzusok bemutatkozni. Bocsánat, a lendvai kurzusok, ők voltak a pakiak, a lendvai kurzusok bemutatkozni. Kérem a kurzusvezetőt, Szabó Emőkét, hogy néhány mondatban mondjon a kurzus munkájáról egy kis bemutatót. Annyit tudok, hogy izgalmas dologgal is készültek. Nagyon szépen köszönöm. No, hát sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szeretném bemutatni a Muravidéki Pedagógusok Egyesületének egy kis csoportját. Ugye mi többen vagyunk, csak most ennyi. Most, amit előadnánk, a baki anyag. 5 részből fog most állni. Az első részünk egy ugrós, gyorsan elmondom. Második rész egy lánytánc. Harmadik része egy söprűs tánc, a negyedik egy ugrós, és végül pedig egy göcsei regülést fognak majd látni. No hát akkor az első részünk az egy ugrós lenne. Rövidek leszünk, kis hangulatot próbálunk teremteni. Nagyon egyszerű lépésekből áll, cifrából, ami lent hangsúlyos cifra, höcögőből és jokerből. Úgyhogy ezt szeretnénk először bemutatni akkor az ugrós rész.
amit a mai napig is még táncolnak a lakodalmakban. Egyszerű lépések, kettes csárdás, lépegető, és szintén ez a lent hangsúlyos cifra jellemzi. Egy kis levegő. Seprűs tánc, ez úgynevezett játékos tánc, melynek a lényege párválasztó. Akinek a söprűt adja az illető, akkor annak a párjával fog táncolni. A hangulat kedvéért, és akkor köszönjük szépen a figyelmet, és utána jönnek a reggelősök.
És az utolsó percekben kérem, hogy a két kurzus a közös munkájukat mutassák be egy rövid táncban. Annyit szeretnék mondani a közösségnek, hogy egy vendégműsorunk is van ma estére. A Dicsőszentmártoni Kökényes Táncegyüttes nagyon szép műsora következik. Miután befejeztük a bemutatókat, 15 perc szünet, és kérem, hogy jöjjenek vissza, egy nagyon szép műsort fognak látni a Kökényes Táncegyüttestől. Azután pedig a meghívott együtteseket várjuk a konzultációra, amelyet Kis István fog vezetni. A Zalai Táncegyüttes próbaterme van berendezve hozzá, ott ez a konzultáció, majd táncház, vigadalom, és a meghívottaknak természetesen büfé áll rendelkezésre az alsó próbaterem mögötti büfében, úgyhogy tessék igénybe venni a büfét is. Köszönöm, jó szórakozást, és köszönjük a türelmet, és az Zalai Táncegyüttes csak, hogy beengedte a programjára ezt a best practice-t. Köszönöm szépen!